Sziasztok! Ez itt a Shelby Rent autóbemutató, egy 2022-es Mach 1-es Mustang mellett állunk, ami azt kell, hogy mondjam, az egyértelmű kedvenc Mustangom. Volt már egy 3.7-es 2016-os változatom, szerintem egy nagyon jó belépő a Mustangok világába, 305 lóerővel, annak a Mustangnak az előnye, hogy keveset eszik, olcsóbban megkapható, jól fekszi a kanyarokat, hátránya meg, hogy kicsi fék van rajta, a futóműve az azért hamar tönkre megy, és hát nincs benne 450 lóerő. Na de nézzük meg, hogy mi a különbség egy Mach 1-es Mustang és egy sima GT Mustang között. Ugye a Shelby Rent flottájában megtalálhattok egy automataváltós Cabrio GT Mustangot is. Nézzük, hogy mitől másabb egy Mach 1-es Mustang. Kezdjük el kívülről. Nem véletlenül választottuk ezt a színt, ugyanis egyrészt kurva jól néz ki, másrészt pedig ilyen csak a Mach 1-es Mustangnál van. Aztán látjuk a orrán ezt a narancssárga színt és ezt a jellegzetes festést. Aztán van itt nekünk két légbeömlőnk, ami eddig azt hittem, hogy kamu légbeömlő, de az elébb az öcskös felvilágosított, hogy nem is olyan kamu légbeömlő, szóval mit lehet ezzel csinálni? Ezt itt fent látható, gyere nézd meg, Bence, itt van egy kis ilyen csavarhúzónyi hely neki, ahol ki lehet pattintani ezt a légbeömlőt, viszont oda kell figyelni, mert ha egy az egyben kiveszi az ember, ha bár nyilvánvalóan nagyobb hűtést fog kapni a motor, de veszélyes, mivel itt lesz egy nagy lyuk, úgyhogy eBay-en lehet rá pár ezer forintért rendelni egy ilyen rácsot, hogy egy madár ne repüljön be, meg ilyenek. Ez azért van így csinálva, hogy lehetőséget adjanak azoknak, akik még több teljesítményt szeretnének, egy kompresszort ráakasztanának, vagy ilyenek, ahol meg már nagyobb hűtés fog kelleni. Úgyhogy kiszedhető és tud lenni rendes légbeömlő, de most itt elmondom nektek, ezen a Mustangon nem lesz kompresszor, ugyanis van kompresszoros Mustangunk is, úgyhogy gyári adatok mellett nem szükséges. Így van, ez ő megmarad 4,3 alatt, szépen felpöccen 100-ra, 460 lóerő van benne, és figyelj, most itt egy pillanatra megállok, és talán elmondom a legnagyobb, legérdekesebb különbséget, amit a leginkább szeretek a Mach 1-ben, az a sebességváltó. Tehát az a manuál váltó, most beleültem ebbe az autóba, mondjuk 2 hónapja nem vezettem, berakod egybe, és így a Tremec váltó, ami a Shelby GT 350-ben van benne, ebbe az autóba kompletten bekerült, és állítom nektek, hogy a valaha volt egyik legjobb manuális váltó, meg kell érezni. Ennél a váltónál, hogy a 3-asból 2-esbe visszakapcsolsz, de ezt majd bajnokik megmutatják menet közben is, amikor visszakapcsolsz, akkor egy picit felrakja a fordulatszámot, ennek a jelentőségéről is lehet, hogy bajnok fog tudni jobban beszélni. Én szoktam mondani, hogy én nem autószakértő vagyok, én autószerető vagyok, és autószeretőként hoztuk létre a Shelby Rentet, ahol álomból valóságot csinálunk. Külső tekintetében láthatunk itt még egy gyönyörű szép narancssárga Brembo fékeket, tényleg olyan az autó, hogyha először vezetsz ilyet, akkor rálépsz a fékre, és konkrétan így fog megállni, olyan erős. Michelin Pilot Sport 4-es gumik vannak alatta, ugye Mach 1-es Mustangon mat színű a visszapillantó tükör, hátul van egy pici szárnyunk, Mach 1-es felirat oldalt, Mach 1-es felirat a csomagtartón, és hátul is azért hát elég jelentős különbségek vannak, hogyha ide jössz Domán, akkor meg tudjuk mutatni, hogy ez a kipufogó, ez konkrétan egy darab ilyen kipufogó, akkora, mint az öklöm, és van belőle 4 ilyen kipufogónk. A csomagtartójában is van egy picike különbség, ami inkább a hangzásában más, ugyanis ez extraként megtalálható némelyik GT Mustangban is, de ez a mély nyomó és ebben a Bang & Olufsen hangrendszer is megtalálható. Felszereltségében egy full extrás autóról beszélünk, nagyon szeretem, sötétben látszik igazán, de a visszapillantó tükörből egy lovacskát levilágít nekünk, amikor kinyitjuk az ajtót. Rekáró ülések, megmondom őszintén, picit féltem tőle, mert egy kemény sportos ülésről beszélünk. Először nézzétek meg, hogy hogyan néz ki ez az ülés. Szerintem tehát magáért beszél a sportosság, a verseny megtestesítője, és az a szituáció, hogy kényelmes. Tehát elmentem vele nagyjából 1000 kilométert, és olyan, mintha így becuppannál az autóba, amit még szeretek, itt a könyöködnél konkrétan úgy tudod megfogni a kormányt, hogy fullon tartja a kezedet, elképesztően kényelmes, és hát ez az a váltó, amiről beszéltem, ami valami szenzációs. Ebben az autóban digitális kijelző van,
ez Mustangoknál, GT Mustangoknál, a extraként szolgál Mach 1-es Mustangoknál már benne van az autóban. Szerintem a színe is nagyon jól néz ki, színösszállításra, amint mondtam, Bang & Olufsen hangrendszer, ugye világító Mach 1-es felirat a küszöbön, és szerintem legyen az a következő, hogy végre meghallgatjátok a hangját. Magyarország egyik legkülönlegesebb Mustangja, amit akár napi bérlésre, akár versenypályás élményvezetésre tudtok bérelni. Ne feledjétek, szeptember 24 M-Ring Monori erdő. Na de most jöjjön bajnok, aki megmutatja a menet teljesítményét az autónak. És egy pár dolog hozzáadva azokhoz, amiket Bence elmondott az előbb. Kívül egy olyan leszorító pakettet kapott a Mach 1-es, amivel 22%-kal nagyobb downforce, ez egy leszorító erő van ezen a Mach 1-es modellen a sima GT-hez képest. 6 kW-tal, azaz 10 lóerővel erősebb, viszont a Newtonméter az ugyanannyi a két autóban. A váltóról is fogunk majd egy kicsit beszélni, mivel az a legérdekesebb szerintem, ez a legfinomabb dolog ebben az autóban, ahogy Bence is említette az előbb. Nagyon-nagyon király a rendszere, itt ugye nyilvánvalóan érintőképernyő, Bang & Olufsen cucc van benne, itt magunk előtt pedig be lehet állítani nagyon sok mindent. Nekem a kedvencem az Exhaust mód, ahol Quiet, normál, sport és racetrack módok között lehet változtatgatni. Egyből érződik, amikor átteszem a racetrackbe. Itt most előttem van, hogy az elmúlt 2926 km-ben 13,3 volt a fogyasztása a kocsinak, ami tökre baráti. Én a sima GT-vel azzal 12.6-ból jöttem ki, úgyhogy nincsen nagy különbség igazából. Na de térjünk át a váltóra, ami a Tremec 3160-as Shelby GT 350-ből kölcsönzött váltója. Bence nem fog örülni neki, de én tudom az infót, 90-nél tiltja az egyes sebességet, majdnem 100-ig lehet egyesben menni vele. Magasabbra pörög, a 460 lóerőt ez 7500-as fordulatnál adja le, míg a sima GT az 7000-es fordulatnál adja le a maga 7000, mármint a maga 450 lóerejét, és egy nagyon finom, nagyon kellemes rev matching system van berakva, ami annyit jelent, hogy Bencének a példájával éljek, ha 3-asból visszaváltom 2-esbe, akkor automatikusan arra a fordulatra emeli a motort a gépezet, az automatika, ahol lennie kell majd, így hogyha 3-ból visszahajtott 2-be, pattanhatsz is le a kuplungból, és már lőheted is neki a gázt, de gyertek, nézzük meg ezt a valóságban. Ahogy mondtam, hátsó kerék nagyon szórakozós, és 90-ig megy az egyes. Mindjárt megmutatom nektek, természetesen zárt útszakaszon vagyunk jelenleg, forgalomtól elzárt területen, és itt visszafele megmutatom nektek, hogy mit jelent az, de nézd csak, gyere ide, Domán. És 2-esben vagyunk, behajítom 1-esbe, és azonnal felpörgeti a motort arra a fordulatra, ahol lennie kell. Ezt versenypilóták úgy szokták megcsinálni a manuális autónál, hogy 3-asban vannak, tudják, hogy visszapakolják 2-esbe, benyomják a kuplungot, egy kis gázt adnak neki, és utána váltják vissza, hogy a megfelelő fordulatra kerüljön, amikor berakják a sebességbe. Szóval most 3-asban vagyunk, 3000-en, visszahajítom 2-ben, mutasd csak, Domán. És egyből felpörgette 4000-re, hogy már tudjunk is menni azonnal. Belülről nagyon kemény a hangja, viszont a legtöbb kocsinál is kívülről a járókelőknek jön át igazán, hogy milyen is a hangja. Úgyhogy most ki fogom hanyítani Dománt a kocsiból, és megmutatjuk, milyen kívülről a hangja. Gyerekek, ez az autó az, ami a Shelby rendet képviseli. Persze, Shelby GT500, meg GT350, biztos vagyok benne, hogy lesz majd egyszer olyan is a flottában, de nekem az a véleményem, hogy az már egy picit túl sok. A GT350 az még határeset a maga 500, nem tudom, hogy hány lóerővel, 500 eleje, de a GT500 760-nal az már egyszerűen szerintem egy kicsit túl sok. Ez a 460 ló ezzel a nagyon pacek manuálváltóval, nagyon örülök, hogy nem az automata váltó van benne,
ennél több fun egy hátsó kerekes izomautóba egyszerűen nem is kell. Szerintem ezt egy versenypályán lehet majd igazán érezni, hogy mennyire izgalmas is ez az autó, amit te is megtehetsz a Monori erdő mellett az M-Ring versenypályáján, már akár 28 000 forintért kipróbálhatod versenypályás körülmények között, vagy lefoglalhatod napos bérléssel utcai használatra, egy kis jampizás, egy kis ilyenek. Úgyhogy srácok, nézzetek fel a shelbyrand.hu weboldalára, ahol álomból valóság, úgyhogy cső-cső!